Sziasztok! Ez itt az Országos Széchenyi Könyvtár videóblogja, aminek az adja az aktualitását, hogy ugye Arany bicentenárium van, vagyis születésének 200. évfordulóját ünnepeljük ebben az évben, és a jeles alkalomból a könyvtárunk csinált egy nagy Kárpát-medencei szavaló versenyt. És remélem döbbenetükre a felsősök legtöbben a Toholdiból választottak, illetve kellett választaniuk részletet. Viszont nagyon jól tudjuk, hogy örülünk egyáltalán, valaki elolvassa a Toholdit. Ha ehhez blogot írunk, akkor azt viszont már senki. Ezért arra gondoltunk, hogy ellátogatunk a Magyar Nemzeti Levéltárba, és mellettem Lovar Anton történész levéltáros, aki a segítségünkre lesz szokva, hogy egy kicsit máshogy közelítsünk ehhez az aranyműhöz, és mindenféle érdekességeket fog nekünk mutogatni. Hát nagyon sokat beszéltünk arról, hogy mit. Azt megígérte, hogy oklevéltani részletekben nem fog belemenni, úgyhogy a felső tagozatosok is élvezni fogják, reméljük. Hát először is Aranyról, a családról, aztán magáról Toldi Miklósról, élte egyáltalán, ki volt ő, létezette Győrt, verte a farkasokat, stb. És még miről Anton? Hát még hoztunk egy-két olyan, reméljük szép forrást is, amiből a korszak egy-két anyagi jelenségére, fegyverzetre akár, vagy öltözködésre kapunk egy kis rávilágítást. Jó, oké. Melyikkel kezdjük? Kezdjük Miklóssal, mert ugye ez az alapkérdés, hogy Arany és Ilosvai főhőse élte. Hát így ebben a formában nehéz kijelenteni. Azt lehet mondani, hogy Nagy Lajos korában élt olyan Toldi Miklós nevű személy, akiről rendelkezünk írásos bizonyítékokkal. Hogy az összes a mondában, illetve a eposzban leírt hőstette megtörtént, ezt persze nem tudhatjuk, de akár így is történhetett. Mit tudunk róla a fennmaradt okiratok alapján? A fennmaradt okiratok alapján néhány dolgot azért meg lehet állapítani. Kisnemes volt, tehát kisebb birtokokkal rendelkező családból származott, de és mint ilyen a nagyobb hatalmú földesurak kíséretében teljesített szolgálatot. Tehát először Megyesi nevezetű főúrnak a familiájában, tehát fegyveres kíséretében szolgált, aki pozsonyi ispán volt, ez a Megyesi, és ennél fogva egy idő után Toldi Miklós, mint Pozsony vármegye alispánja, tehát az ispán helyettese jelent meg oklevelekben. Ez volt 1351-ben. Utána nem sokkal későbbről van arról információnk, hogy az esztergomi érsek szolgálatába szegődött. 50-es évek vége, 60-as évek elején talán. És utána 1363-ban már elég érdemet gyűjtött össze a úgy látszik, haditéren mégiscsak tehetséges Toldi Miklós ahhoz, hogy Lajos király kinevezze az Itáliába vezetendő hadjárata parancsnokának. A pápának segítettek abban, hogy Milánó városa betört a pápai területekre zsoldos csapatokkal. És Lajos király pápát megsegítette ez ügyben. Na most azért valljuk be a kisebbek kedvéért, hogy Lajos korában nem volt nehéz havi érdemeket kivívni, mert tudjuk, hogy alatta ért el országunk a legnagyobb kiterjedését akkoriban, és hát ez az igen agresszív külpolitikájának köszönhető. Tehát orba szájba hadakozott, gyakorlatilag más nem is nagyon csinált enyhe túlzással, úgyhogy Toldi ebbe tökéletes partner volt. Merre csatan voltak? Bármint Lajosék? Lajosék, vagy? És nyilván ugye Toldi, mint a slepje. Hát ugye Lajos elég sok felé hadakozott. Ugye felesége volt bosnyák hercegnő. Ennél fogva Bosznia felé is vezetett háborút, ez még talán szóba fog kerülni. Tehát a Balkán irányába is terjeszkedett. Aztán egy idő után a lengyel királyi címet is elnyerte Lajos. Ennél fogva a lengyel király minőségében is vezetett háborúkat Litvánia irányában, meg errefelé, északra, illetve Moldva, meg Havasalföld felé is. Tehát gyakorlatilag háborúról háborúra
Csapongott Lajos, aki egyértelműen már életében a lovak királyeszményét igyekezett megtestesíteni, tehát személyesen állt a hadak élére, és van arról beszámoló, hogy például egy várostromnál teljesen vakmerően saját maga mászott föl a létrákra, páncélzatban fegyveresen, és jól megdobálták mindenféle kövekkel, meg egyebekkel, és úgy kellett kimenekíteni onnan a sebesült királyt, és utána a kísérete még meg is dorgálta, hogy ne csinálj ilyet, mert ez nem méltó a királysághoz. Meg hogyha jót hagyja a fogát, mondhatné hülyeségből, akkor... És utána Toldékra bízta az ilyen kis apróságokat, farmázás. Fogunk beszélgetni arról, hogy milyen fegyverzetek voltak az ezekben a csatákban, illetve Lajos miben mászhatott azokra a fránya falakra. De térjünk vissza egy kicsit Miklósra. Az, amit kitettél mostanénk, ez egy oklevél, amihez nem szabad hozzányúlnom. Hát igyekszünk minél jobban vigyázni rájuk. Minél régebbi egy irat, annál kevésbé, vagy annál jobban őrizzük, igen. Tehát minden iratnak a legnagyobb ellensége a levéltáros. Ezt szoktuk mondani, meg az ember, tehát akkor van a legnagyobb biztonságban, senki nem nyúl hozzá. Mi van ebben az iratban, amihez nem nyúlhatunk? Hát ezt az iratot, itt a hátulján van egy kis rövid összefoglaló, amiből puskázok. Így van, 1368-ban állította ki Gömör vármegye ispánja, aki ekkor éppen Toldi Miklós volt. Itt mindjárt az elején, hát ilyen kusza középkori írással látszik, hogy Nikolaus de Told Comes, vagyis Toldi Miklós ispán. Ő adta ki... Jakab fia, Miklós és János ügyében, akiknek valami problémájuk volt a feleségük után járó birtokokkal. Tehát birtokjogi kiadványról van szó, és a ekkoriban már kialakuló félben lévő nemesi vármegye vezetősége, vagyis az ispán, Toldi Miklós és a szolgabírák, vagyis a nemesek bírái együtt hoztak ítéletet egy ilyen eléjük hozott ügyben. Ki lehetett akkoriban ispán? Csak így a gyerekek kedvéért. Mert ugye a Toldi pozsonyi alispánként kezdi, aztán az esztergomi érsek szolgálatában áll, azt egy kicsit kalandozik itáliai részeken, visszajön majd ispánhoz, de nem csak egy vármegyéért, hanem több vármegyének az ispánságát is megszerzi. De ez ugye tudjuk, hogy nem volt egyedülálló, tehát ugyanez igaz a szintén aranyműbe szereplő lackfiakra. Na jó, ez egy másik kaliber. A Lackfi család, tehát a 1300-as évek gyakorlatilag az egész 14. század során a legjelentősebb családok közé tartoztak, tehát 6-7 vármegyényi birtokaik voltak. De hoztál nekünk még egy oklevelet, amiben ugye Miklós mellett az a rólók lelkű bátyja is megjelenik. Így van. Melyik az? Ugye az is kérdés, hogy ott oldig a kétségeink vannak, hogy valóban élete, bár bebizonyították, hogy valóban élet, akkor a testvérével mi a helyzet? Hát az a helyzet, hogy a testvére is élt, és szintén viselt méltóságokat. Tehát visszatérve az előbbi kérdése, ispán, tehát egy vármegye ispánja, vagy ugye később ezt főispánnak hívták, legtöbbször királyi kinevezés által került oda. Tehát szolgálatokat, olyan emberek jöhettek szóba, akik a királynak tettek szolgálatokat, vagy legalábbis olyan érdemeik voltak, amik a király fülébe jutottak. Szóval mindenképpen egy megtiszteltetés, meg hát másfelől meg jövedelemmel is járt. Tehát a különböző ügyekben fizetett illetékek, meg vámok, meg ilyesmik, ezek bevételt is jelentettek az illetők számára. Ugye itt ebben a kis papíroklevélben Toldi György, mester, ő bihari ispánként jelenik meg. Ugye ez egy másik vármegye, Miklós Gömörben volt ispán. Itt mindjárt az első sorban látható Georgius de Told. Hát egy kis gyakorlat kell ezeknek az olvasásához, de nem lehetetlen.
Hát akkor volt Miklósunk, volt Györgyünk. Bizony. Azt nem tudjuk, ha jól sejtem, hogy bátyja volt-e vagy az öccse. Azt nem tudjuk. Annyit tudunk, hogy testvérek voltak. Tehát, hogy nem véletlen névazonosság, hanem ők tényleg közeli rokonok. Viszont ha jól emlékszem, akkor Tóldi Miklósnak születik majd egy fia, aki szintén György lesz. Tehát nem lehettek ők azért kettő nagyon is. Kasírtba, hogyha vitte a nevet. Hát igen, bár azért a családoknál gyakran ismétlődnek a nevek. Tehát, hogy egy-egy családban simán hagyomány volt az, hogy mondjuk sok család esetében látjuk azt, hogy 2-3 keresztnév ismétlődik generációkon keresztül. Tehát ilyen esetben nem voltak nagyon fantáziadúsak, de akár vehetjük úgy is, hogy a bátyja iránt érzett szeretetből, vagy ki tudja. Ez olyan szép romantikus, az aranyhoz semmi köze, de azért ez nem. Aranyhoz nem. Tóldi Miklós gyerekeiről van forrás. Az utolsó irat, amiben Tóldi Miklós nevével találkozunk, az 1388-ban keletkezett. Ez a szép nagy oklevél. Ez azért is ekkora, mert hogy királyi, Zsigmond király adta ki 1388-ban, és arról van benne szó, hogy Tóldi Miklós mester, aki az ő, vagyis a királynak a hű lovagja, vagy vitéze, a fiaival, Györggyel és Jánossal együtt kap egy birtokot a királytól, adományként. Méghozzá a Szatmár megyei Daróc birtokot. Tehát ebből az oklevélből egyetemmel kiderül, hogy legalább két fia volt Miklósnak. Bár hogyha abból indulunk ki, hogy 1351-ben már van róla forrás, és itt 37 évvel később járunk, akkor valószínűleg több fia már nem született, de legalább kettő volt, György és János. Mi van a kis Zacsiban? A kis Zacsiban ezekhez hasonló pecsét volt valamikor, csak egy időben jó ötletnek tartották, hogy a pecsétet védendő belevarják kis zsákocskába, csak ennek az az eredménye, hogy valójában egy virig darab viasz morzsalék van benne, mert ez a zsákvászon, ez valahogy kiszívta a nedvességet, vagy nem tudom. Tehát kifejezetten rosszat teszt, visszaütött az ötlet. Tehát sok oklevélnek be van varva ilyen kis zsákocskába a pecsétje, de ezek többnyire teljesen ripityomra mennek. Azok viszont nagyon szépen megmaradtak. Így van, ezek nagyon szépek, ezért is választottam őket ki. Ez a másik jó nagy oklevél. Ez viszont egy kicsit korábbi, ez Lajos királyé. Nagy Lajosunké. Át is hozom ide. Az elején látszik ilyen kicsit díszes, szép nagy elbetűvel kezdődik Lodovicus de Igrácia Hungariae Rex, vagyis Lajos Isten kegyelméből Magyarország, és még egy csomó felsorolt ország. Hagyjuk azt a 8 sort! Hagyjuk azt a 8 sort, igen sok országa volt. És valóban ezen az oklevélen nagyon, hát két pecsétet is látunk. Ez egy érdekes történet, mert hogy ugye beszéltünk arról, hogy Nagy Lajos király állandóan hadjáratot vezetett valahova, és ez 1363-ban is így volt, nem sokkal Tóldi Miklós itáliai kalandja előtt, Boszniába vezetett hadjáratot. Méghozzá két hadsereggel, az egyiket Lajos király vezette maga személyesen, a másikat pedig az esztergomi érsek. Furcsának tűnhet, hogy egy egyházi méltóság itt a hadsereget vezet, de a korszakban ez teljesen normális volt. És az történt, hogy az egyik várostrománál, itt a szövegben le is van írva, jó, mindegy. Egy várostromnál ugye nyilván a várat körül táborozták a királyi és érseki hadak, és egy éjszaka az érseknek a sátrából az ott őrtálló szolgák ellopták a királyi pecsétet. Ugye ez azt kell tudni, hogy a királyi pecsétet, ezt a nagyot, ez kettős pecsét, tehát milyen a másik oldalán. Pecsét? A kettős pecsét a
Tehátkor a középkorba. Igen. Szóval a 13. századtól kezdve a kettős pecsét a legfontosabb királyi pecsét. A királyok több pecsétet is használtak, a pecsétnek az a lényege, hogyha egy okiraton rajta van valakinek a pecsétje, akkor lehet tudni, hogy ő egyetért annak a tartalmával, és azt jogszerűnek ismeri el. Pláne, hogyha ez a királynak a pecsétje, nyilván a király a legfőbb méltóság az országban. Viszont a királynak több pecsétje is volt. Gyűrűs, titkos, bírói, kettős, különböző korszakokban különböző a felsorolás. És nyilván nem hordta az egész nagy zsáknyi pecsétnyomót a zsebében, ezért különböző időkben a különböző pecséteket egyes országos méltóság is előkőrizték. Tehát például a kancellária, tehát a királyi oklevelek kiállításával foglalkozó intézménynek a vezetője volt az esztergomi esek többnyire, és ennél fogva ő nála volt a kancellárián kiállított oklevelek megerősítésére használt pecsét. Ráadásul ugye egy kettős pecsétnek a előállításához két pecsét nyomóra van szükség, az egyik a hátulját, a másik az elejét ábrázolja. És ez egy nagyon szépen megmaradt példány, az elején ugye Lajos király látható, amint a trónszéken ül, kezében jogarral, meg országalmával. A fején a korona nem annyira látszik, de higgyük el, hogy ott van. És a másik oldalon pedig hát Lajos, vagy Magyarország, vagy, tehát ezek kicsit összemosódtak, hogy ez most a király címere, vagy az országé, de jól látható a hármas dombon álló kettős kereszt, ami ma is a magyar címer egyik fele. Na, mi történt Boszniában? Boszniában az történt, hogy ezt a két pecsétnyomót egészen egyszerűen ellopták a szolgák az érseknek a sátrából, ami ugye nagyon nagy gáz, mert hogyha illetéktelen kezekbe jut a pecsétnyomó, akkor ezzel ki lehet állítani olyan okleveleket, amikről a királynak fogalma sincsen, de mégis mindenki hitelesnek fogja elfogadni, hiszen a király pecsétje van rajta. Tehát magyarul hamisítani lehet, okirat hamisítást lehet elkövetni. Úgyhogy ez egy komoly probléma volt. Ennél fogva a rákövetkező évben Lajos király új pecsétet vésetett, és az előző pecséttel ellátott okleveleket pedig bekérette a kancelláriára. Tehát hozott egy ilyen parancsot, hogy az elveszett pecséttel megerősített oklevelek érvénytelenek, egészen odáig, amíg be nem hozzák őket a kancelláriára, és ellenőrzik, hogy érvényesek-e, ráteszik az új pecsétet, és ráírják az egész magyarázó történetet. Tehát egy csomó ilyen oklevelünk van, amin két pecsétje van Lajosnak, sőt Lajos Károly királynak, az apjának az okleveleit is megerősítette így, azért, mert hogy a középen lévő egyik pecsétet ellopták, mármint a pecsétnyomója, és ezért rátetették az újat. Illetve, itt látszik, hogy kisebb betűvel az aljában néhány sor, ez a hat sornyi szöveg, ez szól arról, hogy, tehát itt az egész történet le van írva, a Bosznia, a sátor, az érsek, és hogy ellopták, és hogy újat kell csináltatni, és az egész történet, és ezt minden egyes oklevélre rávezették. Hát marhára örülhettek az írnokok. Ugye? Hát végül is ez volt a munkájuk, ezért kapták a fizetést. És az új pecsét, az hát hasonló, tehát az elején, bár sokkal rosszabb állapotú, de az elején itt van a király alakja, itt kis címerpajzs is van mellette, abban is valaha a kettős kereszt volt, és a hátulján is ugyanaz a kettős keresztes címer látható, mint a másik pecséten volt. Beszéljünk egy kicsit Lajosról. Arany ugye a Toldiában, amit elcipeltem magammal, igen, és remélem mindenki ismeri. Szóval Arany a Toldiában egy elég tökös fickónak ábrázolja Nagy Lajost. Hát, aki állandóan hadjáratot vezet, és saját kezüleg megy a frontvonalon, az mindenképpen tökös kell, hogy legyen.
Tehát Lajosról gyakorlatilag megállapítható, hogy már életében is kifejezetten törekedett a korabeli lovagi eszmények megtestesítésére. Ezzel összefügg az, hogy a Szent László kultusz, aki lovagkirályként él az emlékezetünkben, ebben a korszakban eléggé jelentős volt, és újjáélett. Ugye a lovagnak mik az erényei? A kereszténység védelme, a gitézi erények, nyilván a hölgyeknek a tisztelete. Mik azok a gitézi erények? Hát ugye ezek olyan tulajdonságok, amiktől lovag lesz a lovag. Tehát... Ez szép volt. Jó. Nyilván az, ahogy a személyes bátorságát az sok helyen bizonyította, ezzel abszolút alátámasztotta ezt, és hát a hadjárataink egy része kifejezetten a különböző hát ilyen eretnek mozgalmak ellen volt, főleg a Balkán irányában mindenféle bogumilok, meg valdensek, meg ilyen titokzatos szekták ütötték fel a fejüket, és hát Lajos az igaz keresztény hit nevében el is indult ellenük. Már kérdés, hogy mennyire volt értelme, mert nagy sikert nem mindenhol ért el. Hát Apuci azért egy egélig szépen föltöltött kincstárat hagyott Lajosra, amikor ezt óra került, tehát volt miből habakozni. Volt. Másképp nem megy. Maradtak is fenn ilyen történetek kortársaktól, hogy anyja Erzsébet pedig ment szekéren és szórta a falvakba a pénzt, hogy egy kicsit odahasson az utána jövő fiának, igen, hogy szeretetteljesebben fogadják. Tehát lényeg azért, hogy az egész család azért nem hülyékből állt, tehát tudták, hogy hogyan kell hadjáratot vezetni és maguk mellé állítani az embereket. Akkor miért nem sikerült Nápoly? Hát... Mondjuk ott azért nem eretnekek ellen ment Lajos, azt tegyük hozzá. Nem vagyok a téma szakértője, de például az mindenképpen részt, tehát az mindenképpen belejátszott a végső soron sikertelen történetbe, hogy iszonyú messze volt. Tehát magyarországi bázissal több ezer kilométerre lévő helyeken hadakozni úgy nagyon nehéz. Tehát az utánpótlási útvonalakról gyakorlatilag nem is tudom, hogy beszélhetünk-e, tehát volt-e folyamatos összeköttetés, vagy ott helyben, tehát Itáliában kellett megoldani a dolgokat, de tehát iszonyú messze volt, tehát bármi emberben vagy hadi anyagban való fogyatkozás beállt, akkor nagyon nehéz volt pótolni egy gyakorlatilag ellenséges területen. Én azért nem bántam volna hozzá, hogy sikerül most így. Hát, igen.